Rádióban. Folytatódik a Hit 6-tól, két vendégem is van ma reggel. Az egyik Nógrádi Ádám, aki el fogja mondani a megtérésének a bizonyságát, de mindenképp ragaszkodtál Ádám ahhoz, hogy Kis István is itt legyen velünk, aki a Dunakeszi gyülekezet pásztora. Üdvözöllek benneteket! Köszönjük szépen az üdvözlést, jó reggelt kívánunk minden kedves hallgatónak, áldott napot, és ne mondjatok csütörtököt! No, Ádám, akkor hogy volt ez a megtérés? Ez egy hosszú folyamat volt. Kezdjük a kályhától, jó? Mit lehet elmondani a te hátteredről, családi hátteredről? Honnan indultál? Egy megtört élet, az egész családi háttér, hogy összefoglalva ebbe a pár mondatban, amit elmondhatnék. Édesapám vállalkozó volt, de inkább a sötét és a szürke szférában mozgott. Édesanyám alkoholista volt, és lent laktunk Bács-Kiskun megyébe, ahol köztudott, hogy majdnem az emberek többsége adócsalásból élt, és különböző ilyen államellenes, ilyen vagyoni bűncselekményekből tartottuk fel magunkat. Ilyen olajszőkítés, borhamisítás, és én ebbe a családba születtem bele. Ezt hívták korábban Magyarország Bermuda háromszögének. Igen, megszülettél a Bermuda háromszögben, és mi történt veled? Én nekem ez tetszett. Tetszett. Aha, tehát te is benne voltál ezekben. Én nekem olyan volt, mint a halnak a víz. Egy természetes közeg, ezt láttam, ebben mozogtam, ebbe tudtam tájékozódni, ismertem benne a szabályokat, a írott íratlanokat, és elég jól tudtam benne érvényesülni. Egy darabig, ugye, mint tudjuk. Igen. Igen, no, mi történt? 25 éves koromban letartóztattak 38 bűncselekmény miatt és emberölés miatt, és 20 év fegyházbüntetésre ítéltek. Amiből 15 évet töltöttem el 13 fegyházban, Magyarország legszigorúbb börtöneiben, 5 évet voltam egyedül egy egyszemélyes zárkában, és a végén egy 5 éves kedvezménnyel szabadultam. És ugye akkor még nem voltál nyilván megtérve, vagy a börtön évek alatt tértél meg. A megtérés, amikor elkezdődött a megtérés folyamata előtte, hány évet töltöttél te fegyházban? 8 évet voltam már akkor bent, és én amikor bekerültem, bevittek, akkor az elején rögtön elhatároztam, hogy kihasználom azokat a lehetőségeket, hogy ne egy roncsként és ne egy bután menjek ki, hanem elkezdtem bent tanulni. És 8 évig kutattam, kerestem annak az értelmét, hogy miért lettem ilyen. Hogy mi volt annak a hátterében, hogy miért ilyen volt a családom, miért így reagáltam dolgokra, és 8 év volt, amit így sikerült kikutatni, sikerült olvasásra tölteni, ami elvezetett egy bizonyos szintig. És utána nem kaptam válaszokat. Lementem tiszalöki fegyház is börtönbe, vagy jobban levittek, és ott nem volt más lehetőség, csak egy bibliakör volt. Én mindennel foglalkoztam. Tehát semmi más program nem volt, semmi csak bibliakör. Csak a bibliakör, és ott egy utólag mondhatnám, egy megtért tesónk hirdette az igét egy öntevékeny bibliakörön keresztül. Ő is egy rab volt. Ő is egy rab volt, aki 20-valahány évet tölt most bent emberölésért, és ő volt ott, úgy mondhatnánk, az egyik ilyen világító fákja, aki segített nekem értelmezni az igét, de először is én nem akartam ebben foglalkozni. Nekem se Jézus nem kellett, se a Szent Szellem, se az Atya. És az a fiú beszélgetés során azt mondta nekem, hogy miért nem próbálom ezt ki? Ha már annyi mindent kipróbáltam az életbe, akkor vágjak ebbe bele. Nagyon sokszor hallottam azt, hogy nagy megtérések, hogy megérintette az Isten, engem nem érintett meg. Én ezt kipróbáltam. Én döntöttem az Isten mellett, meg akarom őt ismerni, mert sokan beszéltek róla, hogy így, úgy, ekkora élmény, akkora, ilyen katarzis, és nekem ilyenek nem voltak. Az elején. Igen, és akkor ugye belecsaptál ebbe, tehát akkor úgy döntöttél, hogy akkor oké, megpróbálod Istent? Igen, szeretném akkor én is valóságként megélni, amit mások elmeséltek, meg másokról olvastam.
És, ez azt jelenti, hogy fogtad a Bibliát, és elkezdted olvasni, esetleg megszólítottad valamilyen formában Istent? Ez alatt a Biblia, öntevékeny Bibliakörökön keresztül a Feri adott egy látást Istenről, hogy hogy lehet vele felvenni a kapcsolatot, lebutítva egy egyszerű példákra, hogy olyan, mint egy telefon, benne van a kártya, és elő van fizetve, hogyha betöltek ezzel Szent Szellemmel, akkor az Istennel föl tud venni a kapcsolatot, az igét olvasod, akkor tudsz vele beszélgetni, és ő fog válaszolni, mint egy telefonnak a végén. És akkor ezek ilyen egyszerű példákban, mint egy gyereknek elkezdtem mesélni, hogy működik az Isten és ember közötti kapcsolat. És egyszer csak elkezdett válaszolni. Elkezdett jönni a másik oldalról is az impulzus. Aha. Ó, mondom, ez működik. Igen? Fordult a helyzet. Ugye először én közeledtem, így nem nagy változások történtek az elején, ahogy az Isten mondta, majd belendült. Ez ugye azt jelenti, hogy akkor 8 év telt el, tehát 8 éve már benn voltál, és gyakorlatilag akkor a következő 7 évet töltötted már úgy, hogy azért valamilyen szinten Istennel kapcsolatba kerültél. Igen, és egyre jobban, egyre közelebb és egyre intenzívebb lett ez a kapcsolat. Uh-huh. Az mit jelent, hogy intenzívebb? A megtérés, én ahogy ezt tapasztalom saját életemben, ez egy folyamat, és így befogadtad, megkaptad, betöltekeztél, érted, de mondom, ez igazából még nekem kevés, és talán a tékozdó fiú tetszik nekem, amikor azt mondja, hogy vissza akar menni, és hogy vétkeztem az ég ellen, hogy az Isten ellen vétkeztem is. Mondom, ez nagyon szép és jó, de hát én ezt csak így számmal mondom, hogy a bűnbánat tényleg van-e az én szívemben, uh-huh. hogy az Isten felé, amiket tettem, hát annyi bűnöm volt, hogy nem volt feneke. És a bűnözők azok igazából fölmentik mindig magukat, hogy jó, ez nekem belefér, megmagyarázom, igen. hogy miért csináltam, nincs pénz, vagy akkor épp azért, mert az is azt csinálja, és vannak nekünk ideológiánk, saját magunkat mindig felmentegetjük. És az Istennel is, hogy bűnbocsánatot, nekem nagyon könnyű volt ezt elfogadnom. Hát nagyon szuper, én szuper gyerek vagyok, én tudom mindig a tutit, hogy mi az, és én föl is mentettem magam. De valahogy éreztem, hogy nincs meg az, hogy szívből kértem az Istentől bocsánatot, hanem... Meg talán ilyenkor akkor az alázat sincs még meg, nem? Tehát, hogy ez járna nekem, hogy az Isten is elfogad. Azt is elfogadtam. Uh-huh. Mondom, ez tök jó, le vannak írva az ígéretek, megszámoltam egyszer valami több ezer ígéret, és mondom, ezek nagyon szép, mondom, ez nekem ez jár. Hogy eleve így mentem benne, bele ebbe, hogy mondom, ennyi áldás, mondom, ez nagyon szuper az Isten, mondom, hogyha ő megbocsájtott, akkor mondom, köszönöm szépen, és így el voltunk intézve. Gazdag nagybácsi. Igen. Nagyon, nagyon jó fej, még örömöt is ad, meg mindent ad, megbocsájtás, örök életet, és valahogy éreztem, hogy ez nem ez az igazi kapcsolat. Mert a világban se ez, hogy mindig csak adjál, hogy igen, egy haszon elvűség, mindig csak, és akkor... És így az Isten kilőttem előlem az árkatársat, egyedül tudtam maradni, és én mondtam sokszor neki, hogy bocsánat meg, uh-huh. ne haragudj meg. De ez nem volt őszinte. És amikor így egyedül voltam az árkába, egyetlen egy szót mondtam ki. De azt így őszintén, hogy sajnálom. És nem kellett ezt cifrázni. Hogy ebben a sajnálomban, hogy benne volt az, hogy tényleg ellened is. És leestem a földre, és egy nagyon érdekes jelenlétét tapasztaltam meg az Istennek, hogy ő neki mennyire fájt az, hogy én mit csináltam saját magammal. Hogy ő neki mennyire fájt az, hogy látta, hogy az életem tönkre megy a saját kezembe, és hogy én teszem tönkre. És ezért ő bánkódik, és ez a bánat, ez nehezedett rám. A súlya rád nehezedett. És ott ültem az árka közepén, és sírtam, és folyt belőle minden folyadék, mindenütt, és nem bírtam fölállni, hogy az Istennek az a bánata, de ez a szerető bánata, ami nem bánt, hanem aggódott, és fájt neki, hogy ő neki fájt, hogy én tönkretettem magam. És ezt így megtapasztaltam, és megmutatta a szívét, hogy ő hogy érez irántam. És ez volt az első nagy érintése. Fordulat. Uh-huh. Ugye 7 év után kikerültél a börtönből, ez nem egy egyszerű történet egyébként. Hogy találkoztál Istvánnal? Hogy találkoztatok?
Volt egy börtönszolgálat vezető, a Kerti Attila, ő járt be hozzánk, és az Attila az rögtön felvette az Istvánnal a kapcsolatot, én tudtam, hogy jövök ki, és nekem kell rögtön egy gyökér, hogy ne sodródjak el az életbe, és Dunakeszin volt az Istvánnak a gyülekezete, vagy ő vezette a gyülekezetet, és az Attila az rögtön leszervezte, hogy én menjek hozzá, szerdán szabadultam, és pénteken már ott voltam a gyülekezetben. István, te hogy emlékszel erre a pillanatra? Pontosan így, az Attila fölhívott, és kérdezte, hogy lesz most egy fiú, aki most fog szabadulni, és hogy tudjuk-e fogadni, lesz-e valaki, aki beközlekedik vele a budapesti nagygyülekezetbe, vagy esetleg oda hozzánk bekapcsolódik-e. Rögtön mondtam, hogy persze szeretettel látjuk. Ugye én is úgy voltam vele, hogy korábban mondtam már így testvéreknek, hogy hát gyerekek, én már annyit szolgáltam, nekem már újat nem lehet mondani. És így jártam már egy alkalommal a Nagycsarnokba és a bűnvallási pásztorlási szolgálatba, hogy leült velem szembe egy gyilkos, de most meg megjelent az Ádám, de egyáltalán nem úgy nézett ki, mint egy gyilkos, hanem úgy nézett ki, mint aki most jött ki, és szüksége van arra, hogy valami módon, hát, hogy is mondjam. Tehát ugye én nekem vannak gyermekeim, meg szolgálok mások felé és fiatalok felé, és láttam, hogy ő neki most erre van szüksége, hogy egyfajta ilyen atyai, hát, hogy mondjam, szeretetet, gondoskodást kapjon. De ebben úgy tűnik egymásra találtunk, mert rácuppantunk egymásra, és úgyhogy az Ádám, mint a, bocsánat a kifejezésért, mint a pincsik, úgyhogy járt velem temetésre, esküvőre, mindenhova. És itt Itta magába. Segítség is volt. Nekem meg segítség is volt. Isten mindig gondoskodik ilyen fiatalokról, akik ott vannak és segítenek, meg tanulunk együtt egymástól. Mi úgy volt róla a benyomásod egyébként, az első benyomásod? Várakoztam, tehát most nem tudtam eldönteni, hogy mi van, és várakoztam, hogy lesz, igen, mi lesz ebből, ugye hát a 15 év bezárt állapot az rendkívül súlyos lelki terhet is jelent. Úgyhogy nem titok ez, hogy még a gyülekezetnek a lelki segély szolgálata is rám szólt, hogy vigyázzak, tudjam, hogy jön egy ilyen fiatal ember, és hogy ha kell, akkor mi legyen. És aztán persze ők meg mondták, jó van, nálad van, rendben van. Így is volt, rendben voltál. Úgyhogy... És azt látom, hogy most egy komoly bizalmat adsz te az Ádámnak. Hát én kezdettől fogva adtam bizalmat neki, mert ugye, hát... talán ő neki ezt nehezebb elmondani, úgyhogy elmondom én. Ugye mi úgy vagyunk azzal, Jézus mondja, hogy minden mű megbocsáthatik, kivéve a Szent Szellem káromlását. De azért vannak testvérek, akik úgy vannak, persze minden bűn, minden bunna, de hát egy gyilkosság, az azért mégse akármi. És hát most nem akarom ezt hangsúlyozni különösebben, de hát megbeszéltük, hogy aki a világi hatóság előtt felelt és leülte a büntetését, Jézus Krisztussal közösséget vállalt, megtért, Isten megbocsátott neki, akkor kik vagyunk mi, hogy még ezek után pálcát törjünk felette és elkezdjük piszkálni. Tehát a gyülekezetben azért volt egy ilyen reakció is? Hát, hogy mondjam, nyíltan ez nem jelent meg, csak úgy voltak ilyen arcrezdülések, és én meg már, hogy mondjam, ebben rutinos vagyok, hogy ezt is látom. Hárítottad. Látom is, és kezelem is. És aztán rájöttünk arra, és pont az Ádám hívta fel a figyelmünket arra, hogy hát bocsánat, de az Új Szövetségnek jelentős részét egy tömeggyilkos írta. Konkrétan Pállapostól. Igen. És ugye ez azért ez elgondolkoztatja az embert. Igen, valóban. Ugye 2 éve szabadultál. Igen. Ez alatt a 2 év alatt mi történt? És akkor én nagyon nagy vonalakban... Kihagytam az iskolát, és rengeteg lehetőség elment az életembe. Az István így igaz, hogy heti 7 napot találkoztunk másfél éven keresztül. És az ő így támogatásával, amikor kijöttem, igazából nem volt jogosítványom. Most a jogosítványomban nincs olyan rublika, ami üres lenne. Tehát kamionsofőrtől kezdve? Az összes kategóriát leraktam, az összes vizsga sikerült, az összes vizsgát megkaptam. És jól tudom, most is tanulsz. Abba hagytam a technikumot, elvégeztem a 3. évet, most érettségizek majd jövőre.
ebbe az évfolyamba az Istennel megvan a kapcsolat, kijelentéseket kapok, vezetéseket. Kaptál egy szép, kedves feleséget. És ez lett volna a következő. Az István kiházasított. Kedvet adott a házassághoz, mert a feleségét is sikerült megismernem, meg az ő életét, így beengedett a házukba, és ahogy itt bántak egymással, láttam, hogy a mi életünkben és a családi életünkben, hogy bánt édesapám, édesanyámmal, és ez egy visszataszító volt, és így nem volt kedvem a házassághoz sem. És megláttam az ő példájukat, hogy 46 éve vannak most együtt, és 7 gyereket neveltek fel, és ez így egy ösztönzőleg hatott rám. Mert sokan voltak, hogy igékkel kezdtek el bombázni, de nekem nem az ige kellett, hanem a szeretet valóságos megtapasztalás, amit az István mondott, meg az elfogadás és a befogadás. És a jövőre nézve szeretném az életemet teljes mértékben valami vállalkozással, valami munkával hasznosan tölteni, befejezni iskolát, egyetemre mennék továbbá, és az Isten adott egy tervet a szívembe. Azt megvalósítani. Nagyon titokzatos vagy, nem tudom, rámerjek-e kérdezni. Mondjuk az időnk az lejárt, úgyhogy akkor ez maradjon meg még egyelőre védelem alatt és titokban. Nagyon köszönöm, hogy bejöttetek a stúdióba. Itt köszönjük, hogy itt lehettünk, és engedtessék meg, hogy a helyről kifejezzem hálánkat azok iránt, akik a börtönben szolgálnak, és nagyon nehéz körülmények között élő embereknek nyújtanak szinte egyetlen vigaszt és reménységet. Úgyhogy akár hites, akár nem hites, sokan vannak, akik a börtönökbe szolgálnak. Isten áldja meg a munkátokat. Így van, és lássák meg, hogy vannak nagyon jó gyümölcsök. Köszönjük szépen, hogy itt voltatok. Köszönjük. Sziasztok.